új vendégmosogat. Nem fog elfogni? Anyád milyen magas? Oda már kiugrok még a gyárra, de már nem kell kiugrani. Olyan magasan nem menj vele. Tudod, a kilengés amúgy. Amúgy stabil, összejé. Stabil. Rázd össze! Itt már stabil. Addig nincs baj, még nincs baj. Az is nincs baj, még nincs baj. Nem nyakam a felborulna. Kettőket szarni, de ilyen. Nem mer szarni, milyen? Varázs, az már egy más tiszta, az már egy komolyabb dolog. Be van egy enged, hogy már fúkosra volt szarni.